család, én veletek vagyok. Minden nap jöttök, írtok rám, a szívetekből érzem, a dallam rám talál. Ha rossz nap jön, ti feldobjátok, egy mosoly, egy szó. Ha meglátlálak, csak annyit mondani, a gyere kislány, ígyunk valamit. Nehéz eset vagy, azt mondta valaki, ne parázd, őszinte vagyok, nem abi. Elbújhat mögöttem a többi pali, de kapcsolatot nem kell, szeretek egy napig. Nem bírnám én mellette, csak egy darabig. Keltsünk egy kis káoszt. Ideje. Hello, világ! És akkor megyünk tovább! Még mindig Románia, gyerekek!